szeretettel köszöntök mindenkit a mai programot. Köszönöm, hogy eljöttetek. Megmutassam be nektek Kesava Bharati Maharajot, egy amerikai származású lelki tanítómester, aki az évének nagy részét, mondjuk 80%-át Indiában tölti. Nem tudom, mennyire vagytok otthon Indiában. A Delhitől nem messze van egy szent hely, úgy hívják, hogy Vrindában, és ő ott lakik, hogy gyakorolja a lelki életet, már közel 40 éve, és akkor néha utazgat. Abban a szerencsében van részünk, hogy 2 hétig itt van Magyarországon, és akkor tart különböző képzéseket önismeretről, lelki tudásról, hasonló témákban, karma, reinkarnáció témákban, és akkor nem is nagyon húznám az időt, akkor átadnám a szót. Ugye a mai előadásnak a folytatása az jövő hét pénteken lesz, remélem, hogy akkor is el fogtuk tudni majd jönni. És ezen kívül majd a program végén fogok arról beszélni, hogy még a hét során, jövő héten és az utána való héten ő tart más programokat is, ugyanitt keddenként tart egy hasonló jellegű előadást, csak kicsit más aspektusból, más témában. De hogyha van kedvetek, akkor arra is várunk benneteket szeretettel. Ennek kint vannak a plakátjai itt a fali újságon, de majd a program végén akkor erről fogok beszélni. És még behozom a felvevőmet. I will just bring my recorder. I will be back in a second. You won't be back in a second. You can't introduce me anymore. I want to, first of all, I want to thank you for coming. Először is szeretném nektek megköszönni, hogy eljöttetek. I get a very nice vibe from this group. Nagyon jó hangulata van ennek a csoportnak. And I've been doing this for a long time. És erre már nagyon régóta várok. 41 years. 41 éve. So I always do this. I never plan what I'm going to say. Én általában sosem szoktam előre megtervezni, hogy mit fogok mondani. I just wait for the group to come and I look and I try to interact. Megvárom a csoportot, hogy mindenki megérkezzen. Intuitively. Körbenézek, és akkor próbálok így viszonyulni, interaktív módon. And I feel like telling you the story. Úgy érzem, hogy el kell most nektek mondanom egy történetet. To make it more personal. Hogy még személyesebbé tegyem Our meeting. a mai találkozásunkat. I'd like to tell you the story how I met Srila Prabhupada. Szeretném nektek elmesélni azt a történetet, hogy hogyan találkoztam Srila Prabhupádra. In 1972. 1972-ben. Would that be all right? Can I get permission? Engedélyt kapok erre? And then from there, we can discuss spiritual life. És ebből fakadóan akkor tudunk beszélni az önismeretről. What it means. Hogy ez pontosan mit jelent. Where to start? Like all of you, Hozzátok hasonlóan I was looking, én is kereső voltam. seeking. Egy igazi kutató. Natural for a human being to look and to seek. Emberi lények számára ez egy természetes dolog, hogy keresnek és kutatnak. For knowledge, Keresik a tudást, for meaning, valami jelentést, tartalmat, purpose, célt. and after graduating from university at UCLA, you've heard of that university? És a UCLA egyetemen végeztem. Nem tudom, hallottatok-e már erről? Anyway, I graduated from that university and I got a fairly good job outside. Minden esetre My first job outside of university. Minden esetre ott végeztem, és kaptam egy elég jó munkát az egyetemen kívül. And already I had, I was the type of person that when they went to the party, we all go to parties, right? Én voltam az a fajta személy, aki, hogyha elmegy egy partira, ugye itt mindenki jár partizni, bulizni. Especially when we're young. Főleg amikor az emberek fiatalok, akkor járnak bulizni. I was the kind of person that gradually
when I went to a person's house for a party, I would go to the library and look and see if they had any kind of interesting books. Az a személy voltam, aki amikor elment egy házi buliba, akkor elment a háznak a könyvtárába, vagy a könyveihez, és akkor néztem, hogy van-e valami érdekes olvasni való. And this may have been towards the beginning of the trend in the West to look toward the East. És azt hiszem, ez volt annak a trendnek, vagy divatnak a kezdete. Ez akkor történt, amikor a nyugat elkezdett a kelet felé tekintgetni. You know, this was the time when autobiography of a yogi came out. Ez az az időszak volt, amikor a jogi életrajza című könyv is kijött. Be here now. Legyél most itt a jelenben. In America we were all, at the time I was 72, I was 25, 26. Ugye 72-ben mondjuk 25-26 éves lehettem. So I was already like that a little bit. Én akkor is már valamilyen ilyen bátorságú voltam. So when I got my first job, which was a fairly good position in the beginning. Megkaptam az első munkámat, ami egy elég jó helyzet volt a kezdetekben. It wasn't long before I became bored. Ez nem sokkal azelőtt történt, hogy így unottá váltam. With gross materialism. A durva materializmussal. My first job was in Hollywood. Az első munkám az Hollywoodban volt. Assistant to the studio manager, Columbia Pictures. A Columbia Pictures stúdió vezetőjének az asszisztense voltam. So it was okay, it wasn't bad, but it was very, very plastic, as we said. Ez egy jó munka volt, teljesen rendben volt, de nagyon ilyen műanyag volt, műanyag íze volt. Plastic meaning superficial. Ez a műanyag íz, az azt jelenti, hogy nagyon felületes, felszínes. So after about, I don't know, a year or so, that would have been in 1969. És ez egy évre rá, ami 1969-ben történt. So at the end of 1969, I decided to quit that job. És 69-nek a végén úgy döntöttem, hogy ott hagyom azt a munkahelyet. And pursue a profession or a life as a professional musician. És inkább egy olyan megélhetést keresek, ami tehát elhelyezkedek, mint professzionális zenész. So I went north from Hollywood to San Francisco. Felmentem északra, Hollywoodból San Franciscoba. Very nice city, San Francisco. San Francisco egy nagyon szép város. It's beautiful. Nagyon gyönyörű. And so I worked very hard. Keményen dolgoztam. Practiced and practiced. I had been a trumpet player my whole life. Keményen gyakoroltam és gyakoroltam, mert egész életemben egy trombita játékos voltam. So I went there to polish my skills. Azért mentem oda, hogy így kifényezzem a képességeimet. And was fairly successful. We got a band together and we were starting to tour in the Bay Area. És egész sikeresek voltunk, akkor alapítottunk egy bandát, és akkor ott az öböl területén, ott ugye San Francisco öböl környékén, akkor elkezdtünk turnézni. But after about a year of that, I began to see patterns. De egy évre rá, akkor elkezdtem látni bizonyos mintázatokat, vagy ismétlődéseket. And I concluded that what was going on there was the same that was going on in Hollywood. It just looked a little different. És rájöttem arra, hogy ami ott történt velem, az ugyanaz volt, amit Hollywoodban éltem át, csak egy kicsit más volt a körülmény. By this time I had accumulated a little library of books on different religions and processes of self-improvement, self-realization, those kinds of things. Addigra már összegyűjtöttem egy könyvespolcnyi könyvet különböző vallásokról, önismeretről, önmegvalósításról és ilyen témákkal kapcsolatban. Hello. Hi. So then a very good friend of mine, childhood friend, he wanted to go to Europe. És aztán pedig egy nagyon kedves gyermekkori barátom el akart utazni Európába.
And despite the fact that America has become so influential in the world since then, és ugye most arra, despite the fact that America, the American way, had become very influential in the world. És annak ellenére, hogy az amerikai életmód az nagyon nagy hatással bírt addigra az egész világon. You might find it surprising. I didn't like America at all. Akkor lehet, hogy meg fogtok lepődni, de én egyáltalán nem szerettem Amerikát. No offense to my motherland. Persze nem akarok sértést elkövetni az anyaföldem ellen. And so when we finally left America and went to Europe, I just blossomed. És amikor végül elmentünk Európába, akkor csak így kivirágoztam, kinyíltam. Felt like I was kind of getting out of a prison or something. És olyan érzésem volt, mint hogy egy börtönből szabadultam volna. And later on, when I met my spiritual master, I realized that part of spiritual development is to get out of one's box that one is in where one is born. Később, amikor találkoztam a lelki tanítómesteremmel, akkor rájöttem arra, hogy a lelki fejlődés, vagy az önmegvalósítás az részben azt jelenti, hogy az ember kilép abból a kockából, abból a dobozból, amiben beleszületett. You know, to travel, to get, to see different lands and different cultures and different people. Hogy utazni, világot látni, utazni és elmenni más kultúrákat, megnézni más embereket. Is very helpful. Az nagyon nagy segítségére van az embernek. To expand one's consciousness. Hogy ki tudja terjeszteni, ki tudja nyitni a tudatát. And during that time, I read something about a book, I started chanting a mantra, you know, I was into it. És akkor úgy addigra, hogy olvastam egy könyvet, akkor elkezdtem mantrázni, úgy igazából úgy beleástam magam. And on the way, I started getting a little more serious and decided I was going to go overland to India to find a guru. Because I read in these books that you need a guru. És addigra úgy megkomolyodtam annyira, hogy eldöntöttem, hogy el akarok menni Indiába, Indiának a földjére, hogy találjak magamnak egy gurút, mert a könyvekben azt olvastam, hogy az embernek szüksége van egy ilyen. Yeah. So, but by the time we got to southern France, we ran out of money. És amikor elérkeztünk Dél-Franciaországba, akkor úgy elfogyott a pénzünk. And we weren't quite ready just to, go without anything. So we came back to America. És nem voltunk még pont készek arra, hogy minden nélkül elinduljunk világot látni, és akkor csak visszamentünk inkább Amerikába. And we moved to a mountain community. És elköltöztünk egy ilyen hegyvidéken lakó közösségbe. Very remote. Ami egy nagyon ilyen eldugott helyen volt. Maybe there were 100 or 150 people in this little place. Lehet, hogy olyan 150 ember élt ezen a kis helyen. Just north of Los Angeles. Los Angeles-től északra. So, and by that time I had become more serious. És addigra meg még komolyabbá váltam. So I got a part-time job at night just to get enough money to make ends meet. Akkor vállaltam egy ilyen részidős munkát, egy ilyen éjszakai munkát, csak azért, hogy ki tudjam fizetni a számláimat. And I was married at the time. És abban az időben házas voltam. And I was living with my childhood friend. We were living with my childhood friend. És akkor a feleségemmel, a gyermekkori barátommal együtt voltam. Maybe we can. You want to come in? Lehet, hogy lehetőségeket nyújt. If we come in, then other people can come in the door. Otherwise, it's difficult. Am I boring you? Mutatlak benneteket? Am I boring you? No. It's interesting because it's helpful to find out about this, how we came to this. Ez nagyon érdekes, ez a történet, hogy az ember hogy éri el ezt a dolgot. And as it turned out, it was more than meaningful. És igazából az az eredménye, hogy sokkal, igazából nagyon mély a mondani valója. You might say a dramatic entrance. És azt is lehet mondani, hogy ilyen drámai hatása volt. So, because I had gone to Europe with my friend, my wife wanted to go on vacation with her friends. És mivel én elmentem a barátommal Európába, akkor a feleségem is szeretett volna elmenni vakációzni a barátaival. So they decided to go to Mexico.
ők pedig eldöntötték, hogy elmennek Mexikóba. And they didn't go to the beach towns or the border towns, which are the typical places where tourists go. És nem a tengerparti városokba, vagy azokba a városokba mentek, amik a határnál vannak, amik tipikus turista városok. You know, because we were a little different. Mert még kicsit mások voltunk. So while they were on vacation, Tehát amíg vakáción voltak, and I was going through these books one after another systematically through these books. addig én olvastam egymás után szisztematikus sorrendben ezeket a könyveket. And I had come to a book about yoga and meditation. És eljutottam egy könyvig, aminek az volt a témája, hogy joga és meditáció. And I was trying, experimenting. Akkor így próbálkoztam vele, kísérleteztem. And in the house we were staying, there was this a room inside the house, in the middle of the house, that was, there were no windows. There was just a doorway. It was like a cave. És a ház közepében akkor volt egy kisebb szoba, aminek nem voltak ablakai. Ez ugye a ház közepén volt, és az olyan volt, mint egy ilyen kis barlang. I don't know what it was for before, I can only guess. But I used to go in there, you know, and meditate and follow this book, you know. És nem tudom, hogy pont milyen célt szolgált ez a szoba azelőtt abban a házban, de én mindig oda jártam, és akkor csak úgy meditáltam, gyakoroltam. So one day I was in there very seriously meditating, concentrating. I was supposed to hear, at this point I was supposed to hear a certain sound inside, and it was supposed to indicate something. És egyik nap akkor nagyon komolyan, eltökélten ültem ott bent, meditáltam, és a könyv szerint azon a ponton már kellett volna hallanom egy belső hangot, ami irányt mutat. And then suddenly I heard this sound. És hirtelen hallottam egy hangot. Kind of like a bell type sound. Ami egyfajta ilyen csengő hang volt. And according to the book, you know, I was making progress. És a könyv szerint fejlődést értem el, ez azt jelentette. So I became very encouraged. Ez nagyon bátorító volt. Concentrated more. Még jobban koncentráltam. And I heard the bell again. És megint hallottam a csengőt. Then I realized, oh, that's my doorbell. És akkor rádöbbentem arra, hogy igen, valaki csenget az ajtón. So then I had to make this monumental decision. És akkor meg kellett hoznom ezt a monumentális döntést. Would I go and answer the doorbell, or would I sit there and try to become God in, 6 months? És hogy akkor most vagy kinyitom az ajtót, vagy pedig ott maradok, és megpróbálok 6 hónap alatt Istennél válni. So I decided to answer my doorbell. Szóval úgy döntöttem, hogy akkor inkább kinyitom az ajtót. So when I opened the door, there was my landlady. Amikor kinyitottam az ajtót, ott volt a főbérlőm, egy hölgy. My landlady's name was Hope. Az ő vezeték neve az volt, hogy remény. True story. Ez egy valódi történet. I swear, true story. Esküszöm, hogy igaz történet. Her name was Hope. She was 70 years old. 70 éves volt, az volt a neve, hogy remény. And she was a Christian mystic. És egy keresztény misztikus volt. And she was also on the mountain. És ő is fönt lakott egy hegy tetején. A recluse. Egy ilyen elzárt helyen. And she would go off the mountain, maybe once every month or two to get provisions for living. És egy-két havonta járt le a hegyről, hogy akkor a megélhetéshez biztosítson bizonyos szükségleteket. While she was shopping down off the mountain in the nearest town, a devotee, looking somewhat like this, approached her with a book. Amikor lent volt éppen vásárolni valamelyik városban, akkor egy bakta, ami körülbelül ilyen ruhát viselt, akkor megközelítette őt egy könyvvel. Now mind you, I've only met this person twice in my life. Akkor csak emlékeztetnélek benneteket, hogy életemben összesen kétszer találkoztam ezzel a Just to személyvel. show us the house and then to sign the papers for the rental agreement. That was it. Megmutatta nekünk az albérletet, és aláírtuk a papírokat, ennyi. Right? So she wasn't interested at all in this book. Egyáltalán nem érdekelte ez a könyv. She was a very committed spiritual person. Lelki szempontból nagyon eltökélt volt. Having visions of Jesus. Serious. És nagyon erős Jézus megvalósítása volt. But then, all of a sudden, she told me this. She told me,
De hirtelen, és ezt ő mesélte nekem. You just came into my mind, meaning me. Mondta, hogy hirtelen csak eszembe jutottál. And I thought, well, maybe he'd be interested in this. És akkor az a hölgy mesélte, hogy akkor hirtelen eszembe jutottál, és arra gondoltam, hogy téged biztos fog érdekelni ez a könyv. So she bought the book and a magazine. Szóval megvette a könyvet, és vett még egy magazint is. Sri Ishopanishad. A könyv neve az volt, hogy Sri Ishopanishad. And Back to Godhead magazine. És egy Vissza Istenhez magazin. So then I thanked her very much. Nagyon megköszöntem neki. And I didn't look at the book. Nem néztem meg a könyvet. I put the book on the shelf. Feltettem a könyvet egy At polcra. the end of the other books. A többi könyv után következő. That's the way I was. I was very systematic. I was going one book. I had it all lined up, organized. Mert nagyon szisztematikus voltam, akkor így lépésről lépésre egyik könyvet a másik után olvastam. And I continued my yoga. És folytattam a jogámat. And then about, I can't quite remember, it was in 4 days or a week, very soon, just a few days later, my wife came back from Mexico. És nem tudom hány napra rá, néhány nappal azután, akkor a feleségem visszaérkezett Mexikóból. And while they were touring Mexico, inside Mexico, és amíg Mexikón belül, tehát a belső Mexikó területén utazgattak, they stopped in at a used bookstore. Megálltak egy ilyen fiataloknak szóló könyveket áruló boltban. I can tell by your smiles, you know what's coming. A mosolyok alapján azt megtanítani, hogy nagyjából sejtitek, hogy mi következik. But I'll add a detail. De kiegészítem egy részlettel. There was only one book in the English language in this town, in this store. Ebben a könyvesboltban egyetlen könyv volt, ami angol nyelvű volt. Bhagavad Gita as it is. Bhagavad Gita úgy, ahogy van. And it was the first, you might not have seen it, it was the first publication by Macmillan. It was an abridged version, but it was Bhagavad Gita as it is. Nem tudom, hogy hallottatok-e már az első kiadásról, ami egy Macmillan kiadás volt, ami egy rövidített változat volt, de Bhagavad Gita úgy, ahogy van, az volt a címe. She didn't know anything about these things. Egyáltalán nem tudott semmit ezekről a dolgokról. As a matter of fact, she thought I was a little, maybe it was a little funny. Még azt is gondolta, hogy lehet egy kicsit ilyen vicces. But she loved me. De szeretett. So she thought, maybe he'd like this book. He's into these different things. Szóval szeretett, és akkor gondolta, hogy hát nekem biztos tetszeni fog egy ilyen könyv. So she purchased the book and she brought it back. Szóval megvette a könyvet és visszahozta nekem. So I said, thank you very much, dear. És mondtam neki, hogy kedvesen, nagyon szépen köszönöm. I didn't look at the book again. Megint, ugye nem néztem rá a könyvre. I put the book at the end of the shelf. A polc végére tettem a könyvet. Közvetlenül amellé a könyv mellé, amit a hölgytől kaptam a fővédőtől. So then 2 days or 3 days later, at night, I went to work. 2-3 nappal később, valamelyik este elindultam dolgozni. And still, not having looked at the book, I put these 2 books into a bag and I took them with me to work. Én még mindig úgy, hogy bele sem néztem ezekbe a könyvekbe, akkor csak beraktam őket egy táskába és magammal vittem a munkahelyemre. And this was a high desert area, kind of mystical. That's why we moved there. És ez egy ilyen magasan fekvő, sivatagos, vagy egy elhagyatott terület volt, és pont ezért is mentünk oda, mert ilyen kis When misztikus the sun hely. came up, it was nice colors. Amikor a nap felkelt, akkor gyönyörű színek voltak. So just before the sun came up, just when you could see the sun was coming up, it was very nice atmosphere. And there was no one around. I took these 2 books out to look at them. És amikor így kelt fel a nap, akkor ugye nagyon szép színek voltak, nagyon jó volt a hangulat, senki nem volt ott, és elővettem ezt a 2 könyvet, hogy belenézzek. And as soon as I took them out and looked, I noticed they're both from the same author. És amint rájuk néztem, akkor egyből észrevettem, hogy ugyanaz a 2 könyvnek a szerzője. And I'm here with both feet on the ground, well, both feet on the ground, to tell you that I had a tremendous spiritual experience before I even opened the book. És most itt 2 lábbal a földön, akkor mondom nektek, hogy egy nagyon mély spirituális lelki élményem volt, anélkül, hogy még el is olvastam volna. I had been praying very, very seriously. Nagyon őszintén imádkoztam. For guidance. Iránymutatásért. Thinking, there must be more to human life than this. Azt gondolva, hogy az emberi életnek ennél többről kell, hogy szóljon.
többről kell szólni. And tears started coming from my eyes. És elkezdtek könnyek folyni a szememből. And I began to shake. És elkezdtem remegni. And the hairs of my body came up. És libabőrös lettem. And I started reading this book. És elkezdtem olvasni a könyvet. The Gita. A Bhagavad Gitát. And I had two other translations of the Gita. I knew something about it, but the other Gitas were just like poetry, like some kind of, És volt másik két Bhagavad Gitám, ami különböző más fordítások voltak, de ezek inkább ilyen irodalmi költeménynek tűntek. Like a book of poetry with no explanation. Egy olyan könyvnek, ami ilyen költeményeket tartalmaz, mindenfajta magyarázat nélkül. But this book had, at least some of the verses had explanations. De ez a könyv legalábbis több vers rendelkezett magyarázattal. And I was reading the book, and I tell you, it was as if the author was speaking to me. It was very special. És amikor olvastam a könyvet, akkor olyan érzésem volt, mintha a szerző kifejezetten hozzám beszélne, nagyon különleges volt. And I came to this one. Do you have an English Gita? No, maybe not. Maybe we have in the shop. Anyway, no, don't worry. That's why I brought this. Ezért hoztam magammal ezt. In case I need it. Hogyha esetleg szükségem lenne. I came across this verse and purport. Szóval van ez a magyarázat. In the 9th chapter. 9. fejezetben. Yeah, thank you very much. Köszönjük szépen. Am I boring anybody yet? Mutatok már valakit? This is just the beginning. Ez még csak a kezdet. It's quite a story. Ez egy And 9th chapter, 2nd verse. 9. fejezet, 2. vers. At the end of the purport. A magyarázat végén. Well, the verse, first of all. Először is, hogy mondjam el, hogy olvasom fel a verset. Raja Vidya, Raja Guyam, Pavitram, Idam Uttamam, Pratyaksha Pagamam, Dharmyam, Susukam, Kartam Avyayam. In case you know Sanskrit. Hogyha valaki esetleg ismerné a szanszkritot. This knowledge is the king of education. Ez a tudás a bölcsesség király. The most secret of all secrets. A legnagyobb titok az összes titok közül. It is the purest knowledge. Ez a legtisztább tudás. Because it gives a direct perception of the self by realization. Mivel megvalósítása révén közvetlen tapasztalatot nyújt az önvalóról. It is the perfection of religion. Ez a vallás tökéletessége. It is everlasting. Örökkévaló. And it is joyfully performed. És örömmel végezhető. So then at the end of the purport, the explanation. És a magyarázat végén pedig a következő leírás van. By this time, you know, the tears were coming very forcefully. És addigra már a könnyeim patakokban folytak. And I felt special. I felt intoxicated actually. Spiritually intoxicated. Nagyon különleges érzésem volt, mint hogyha lelki szempontból mámorossá váltam volna. And at the end of the purport, Srila Prabhupada, of course, I didn't know that his name was Srila Prabhupada because in this first book, the name Prabhupada was not mentioned anywhere. És akkor magyarázat végén Srila Prabhupádtól, persze nem tudtam még akkor, hogy őt Srila Prabhupádnak hívják, a lelki tanítómesteremet, mert abban a fordításban, abban a könyvben még nem írták sehol, hogy Prabhupád. So Prabhupada says in the purport at the end, magyarázat végén Prabhupád mondja, he says, thus the process of devotional service. Ilyen az odaadó szolgálatnak a folyamata. Is the king of all education. Minden oktatásnak, minden tudásnak a királya. And the king of all confidential knowledge. És minden belsőséges tudásnak a koronai köve. It is the purest form of religion. A vallásnak a legtisztább formája. And it can be executed joyfully, without difficulty.
és örömmel lehet végezni mindenfajta nehézségtől mentesen. Therefore, one should adopt it. Ezért az embernek el kell fogadnia. I just shut the book. Becsuktam a könyvet, and I walked out the door. kisétáltam az ajtón. Went up to the house. Felmentem a házhoz. Woke up my friend. Felébresztettem a barátaimat. I said, Clint. Mondtam neki, Clint. We have to find out about this. Ezt utána kell járnunk ennek a dolognak. We had been talking. You know how you have friends that talk about these things. Ugye, nektek is vannak barátaitok, ti is biztos beszéltek dolgokról. So get out that magazine that came with one of the books. Akkor vegyük elő azt a magazint, ami jött az egyik könyvvel. Because I just took the books, I didn't take the magazine. Mert én csak a könyvet vettem magamhoz, de a magazint ezt nem. So the cover of the magazine, on the cover of the magazine was a photo of Srila Prabhupada, my spiritual master, the founder of this movement. A magazinnak a borítóján egy kép volt Srila Prabhupádról, az én lelki tanítómesteremről, aki ennek a mozgalomnak az alapítója. And he was surrounded by a bunch of devotees, disciples. És sok tanítvány vette őt körül. And it was in front of the Los Angeles temple. És a Los Angeles-i templom előtt álltak. And on the cover it advertised the Los Angeles temple as the world headquarters. És úgy hirdette a magazinnak a borítója a Los Angeles-i templomot, mint a világ központot. So we were about 70 miles only from this place, on the mountain. Szóval ugye fönt voltunk a hegyen, de ez körülbelül csak 70 mérföldnyire, olyan 110 kilométernyire volt a Los Angeles-i templom. So logical place to go. You want to find out about something, you go to the world headquarters. Why not? Ugye ez egy logikus dolog, hogy az ember meg akar tudni valamit, akkor elmegy a világ központba, nem? Right? But neither of us liked Los Angeles for many reasons. De egyikünk sem kedvelte Los Angeles-t, több okból kifolyólag. We were Northern California boys. Észak-kaliforniai fiúk voltunk. We liked San Francisco. Szerettük San Franciscót. So we decided to look for an address in San Francisco. Ezért úgy döntöttünk, hogy inkább keresünk egy címet San And we found Franciscóban. one, Frederick Street. És találtunk is egyet a Frederick Street-en. Name sounded familiar. Frederick Street. És akkor ez a név, ez ismerősen is hangzott, ez a So Frederick the Street. next morning we got into our little van, Volkswagen van, and we drove 450 miles out of our way to San Francisco to look for this temple. És akkor másnap reggel beültünk a Volkswagen mikrobuszunkba, és 450 mérföldet vezettünk, hogy megtaláljuk ezt a helyet. And we got to the address. Elérkeztünk a címre. And I realized why it sounded familiar. És rájöttem arra, hogy ez miért tűnt ismerősnek. Because I had lived 4 doors around the corner up the street on Stanton Street. Mert a Stanton Street-en laktam régebben, ami 4 saroknyival volt ettől a helytől. Before I had gone to Europe and then gone to the top of the mountain. Mielőtt ugye elmentem volna Európába, és mielőtt fölköltöztem volna a hegy tetejére. I thought that was strange. So when we came to the place, it was a storefront. Szóval azt gondoltam, hogy ez elég furcsa volt, és akkor elértünk a helyre. Ez egy ilyen kirakatos hely volt, vagy ilyen utcafrontos hely volt. And it was boarded up. És be volt így deszkázva. Nothing. Nem volt ott semmi. And there was no forwarding address, no directions, how to, nothing. És nem volt semmi cím, nem volt semmi iránymutatás, hogy akkor hova kell menni. Ez csak egy ilyen zsákutcának tűnt. I thought, now what am I going to do? Gondoltam, most mit fogok csinálni. So we looked down the street, the other direction, and I saw a devotee. Akkor lefelé néztünk az utcába, a másik irányba, és láttam egy baktát. There weren't many devotees in those days. Azokban a napokban nem volt sok bakta. We were quite unusual. Elég furcsán néztünk ki. Maybe to some people we still are. Lehet, hogy manapság is még furcsák vagyunk bizonyos emberek szemében. Anyway. Minden esetre. So I went running up to him and I was carrying the book in my hands. És oda szaladtam hozzá, és a kezemben volt a könyv. The Gita. I wanted answers. Ilyen válaszokat akarok. And I had a beard down to here. És volt egy ilyen hosszú szakállam. Hair down to here. A hajam pedig odáig ért. I looked like a real mountain man. Igazából egy ilyen hegyi embernek néztem ki. Which I was. Ami voltam is. Right? And I said, Hare Krishna. És akkor mondtam neki, hogy Hare Krishna. The devotee went like this. Így He nagyon said, meglepődött. And he looked immediately at the book in my hand.
És akkor egyből a könyvet vette észre a kezemben. And he said, "Oh, you must have come to hear Srila Prabhupada speak tonight." És akkor mondta, hogy ó, te most biztos azért jöttél, mert akarod hallani Srila Prabhupádot ma este előadást tartani. So I said, "What do you mean?" És akkor mondtam neki, hogy mire gondolsz? I'd never heard the word or read the word because it wasn't on either of the books, Prabhupada. Sosem olvastam ezt a szót, vagy hallottam ezt a szót, mert egyik könyvben sem volt rajta. I had no idea what he was talking about. Nem is tudtam, hogy miről beszél. So I said, "What do you mean?" He said, "Oh, the author of that book you're carrying." És akkor mondtam, hogy miről beszélsz, és mondta, hogy hát a szerzője annak a könyvnek, ami a kezedben van. He just arrived in San Francisco. Pont most érkezett San Franciscóba. He hasn't been here for 2 years. 2 éve nem volt már itt. And he's only here for 3 days. És csak 3 napig tartózkodik itt. His plane was diverted from Los Angeles to San Francisco. He was going to east. Éppen keletre ment volna, de a repülőgépét azt leszállították San Franciscóban, Los Angeles helyett. Same thing happened. Tears started flowing from my eyes. I started to shake. My hairs went up again. Ugyanez a dolog történt velem, elkezdett folyni a könnyem, akkor így elkezdett remegni a testem, és livabőrös lettem. He told us where the temple was, the new temple. They had moved temple about 6 months before. És elmondta nekem, hogy hol van az új templom, mert körülbelül 6 hónapja egy új helyre költöztek. Very soon I walked through the door of the San Francisco temple. Rövidesen azután akkor besétáltam a San Franciscói templomnak a bejáratán. Smells, illatok, the atmosphere, az atmoszféra, hangulat, the devotees. a bakták. It was all too familiar. Túlságosan ismerős volt. But they were all getting ready for the program. De mindannyian készültek a programra. And it was last minute. És utolsó pillanat volt. Because Prabhupada came, not planned. Mert Prabhupád így váratlanul érkezett. And within a few hours, I was sitting in front of a stage, getting ready for a program. És néhány órán belül akkor ott ültem egy színpad előtt, és éppen készültünk egy programra. And there was a stage, and we were sitting like you're all sitting on the floor in front of the stage. És akkor volt egy színpad, és akkor ott ültek, ugyanúgy ti is ültök, és akkor ott volt egy színpad. And I was feeling very emotional, very. I was anticipating. My heart was beating very fast. A szívem nagyon gyorsan vert, és nagyon mély érzelmek uralkodtak el rajtam. And then the lights kind of dimmed. És akkor így lehakították a fényeket. And I thought, oh, now the program's going to start. És akkor gondoltam, hogy akkor most fog kezdődni a program. And I thought I saw lights, the light on the stage was putting lights on. És akkor ugye vannak fények, amik megvilágítják a színpadot. But what that light was, that was Srila Prabhupada. De az nem egy fény volt, ami a színpadot megvilágítja, hanem az a fény, az maga volt Srila Prabhupada. He had come to the side of the stage. When he walked onto the stage, to me, what I saw, the whole room lit up. Amikor besétált a színpadon, és bement a színpad közepére, akkor amit én láttam, ahogy én tapasztaltam, hogy az egész szoba kiragyogott, felragyogott. And I fell on my face. Not fell, but I hit the ground instinctively. És azonnal ösztönösen leborultam. Bear in mind, I had no training. I had no idea what I was doing. Akkor csak emlékezzetek arra, hogy nekem semmilyen fajta képzésem nem volt, egyáltalán azt se tudtam, hogy mit csinálok. And again, tears flowed from my eyes, and I was in that same state. És megint abban az állapotba kerültem, hogy akkor folytak a könnyeim, és akkor I felt like I was being reeled in like a fish. Úgy éreztem, hogy így be vagyok húzva, mint egy hal. That's what I felt like. Így éreztem. And Prabhupada spoke, and I couldn't understand everything he said because his accent was very different. És Prabhupád akkor tartott egy előadást, nem értettem mindent, amit mondott, mert az akcentusa eléggé furcsa volt, vagy eléggé szokatlan volt. But the effect on my consciousness was profound, very profound. De a tudatomra gyakorolt hatása az nagyon egyedülálló volt. And I felt material desires melting away. És úgy éreztem, hogy az anyagi vágyaim így a
távolba sodródnak, vagy így elolvadnak teljesen. I felt my material existence was ending. Úgy éreztem, hogy az anyagi létezésem végéhez közeledik. I felt as though I had come to the end of a long journey. Úgy éreztem, hogy egy hosszú útnak a végére érkeztem. So as it turns out, Prabhupada, after the program, it turns out he decided to leave early because there were hardly anybody there, just the devotees and a few of us, because there was no time to advertise. It was last minute. És a program végén akkor Prabhupada úgy döntött, hogy hamarabb elmegy, mert nem nagyon voltak vendégek, csak a bakták voltak, és egy-két új személy, mert alig volt idő hirdetni a programot. And in those days, how the devotees made prasadam. You know the word prasadam? You've heard the word prasadam, at least some of you. Prasadam means mercy. Akkor lehet, hogy már néhányan hallottátok ezt a kifejezést, hogy prasadam. Prasadam azt jelenti, hogy kegy. Food that we cook and offer with love to Krishna. Olyan étel, amit mi szeretettel főzünk és ajánlunk fel Krishnának. It changes in quality and it becomes what we call prasadam or mercy. Minőségileg megváltozik és prasadammá változik, mi úgy hívjuk ezt, hogy kegy. So in those days, the way they made prasadam was that they would prepare the meal and then in the program, then they would offer it to Srila Prabhupada. És azokban az időkben akkor úgy csinálták, hogy mindig főztek egy nagy lakomát egy ilyen programra, és Srila Prabhupádnak ajánlották. And Prabhupada would take something from that plate. És Prabhupád elfogadott valamennyi ételt. And then that was sanctified food. És ez volt a megszentelt étel. So Jayananda, my godbrother, Jayananda was in the kitchen cooking. Jayananda, az én Isten testvérem, a konyhában volt, ott főzött. Right next to the stage. Közvetlenül a színpad mellett volt. And there was a corridor. És volt egy ilyen behind a wall where we were. És akkor volt egy ilyen fal, ami úgy elválasztott minket. And then at the end of that corridor there was a door that went out to the parking lot. És volt egy folyosó, és a folyosónak a végén volt egy ajtó, ami kivezetett a parkolóig. So Prabhupada left the stage. I instinctively went along that way. Amikor Prabhupád elhagyta a színpadot, akkor ösztönösen abba az irányba mentem én is. Hoping to be able to see him again. Reménykedve abban, hogy megint láthatom őt. And meantime, one of his secretaries told Jayananda that Prabhupada was leaving. És mindeközben akkor Prabhupádnak az egyik titkára mondta Jayanandának, hogy Prabhupád éppen távozik. And Jayananda said, "He can't leave. We haven't offered him the food yet, and that we won't have prasadam to offer to the guests." És akkor mondta, hogy nem mehet el, mert még nem ajánlottunk neki ételt, és akkor nem fogunk tudni mit adni a vendégeknek. So he made up a plate and he gave it to Bhumna, my godbrother and my dear friend. És akkor gyorsan összerakott egy tálcán, és odaadta a barátomnak, Bhumnának. And Bhumna went running after Prabhupada. Bhumna pedig akkor így futott Prabhupád után. Meantime, Prabhupada had gone through that door into the parking lot. Mindeközben Prabhupád kisétált az ajtón, a parkolóban. And I had gone through the door. És én is kimentem az ajtón. And I was standing there watching Prabhupada. És ott álltam és néztem Prabhupádra. And he looked at me. És rám nézett. And I looked at him. És én is ránéztem. And he gave me this kind of knowing glance, knowing smile. És akkor ezt a jelentőség teljes mosolyt küldte felém, vagy egy ilyen... And I was transported. Teljesen transportáltak onnan. Meantime, Bhumna, who was carrying the prasadam, went by me to the car, and he put the plate right through the window of the car in front of Prabhupada's nose. Jayananda asked me to give you this. És mindeközben akkor Bhumna, akinél a tálca volt az étellel, akkor oda ment az autóhoz, elment mellettem, és odavitte Prabhupádhoz az ételt, és az óra alá dugta, hogy Jayananda mondta, hogy ezt adjam neked. And Prabhupada said, Jayananda? And then he took 3 times from the plate. És akkor 3-szor elvett a tálcára. And then Bhumna took the plate out and Prabhupada drove off. Akkor Bhumna akkor visszavitte a tálcát, és Prabhupád pedig elhajtott.
So there was Bhumna with a plate of what we call Maha Prasadam. Akkor ott volt Bhumna azzal a tálcával, amit mi úgy hívunk, hogy Maha Prasadam. Directly honored by Prabhupada. It was very, very potent. Amit spiritually. Közvetlenül Próbáld szentesített meg, és ez nagyon-nagyon potenciális spirituális And as it turns out, Bhumna is a person who was a devotee, who was very attached to Mahaprasadam. És közben kiderült, hogy Bhumna egy olyan személy volt, egy olyan bakta, aki nagyon ragaszkodott, vagy nagyon nagy ragaszkodása volt a prasadam. So he started looking around for a place where he could go without telling anybody and honoring that whole plate himself. És akkor elkezdett körbenézni, és keresett egy helyet, ahol egyedül akkor megehetné az egészet, ami megmaradt. He told me later, many years later, he told me about this. Több évvel később mesélte ezt nekem. I don't remember that place. Nem pont emlékszem így rá, de... But I do remember this. He turned around, and there I was, standing there. És akkor, de arra emlékszem, hogy így körbenézett, körbefordult, és én voltam ott. This mountain man. Ez a hegyi ember. And he said, you were glowing. Your face was literally glowing. És mondta nekem, hogy így ragyogott az arcom. So he looked at the plate, he looked at me, he looked at the plate, he looked at me. Nézte a tálcát, nézett engem, nézte a tálcát, nézett engem, 3-szor volt ez. And finally he decided, oh, all right, here. And he gave it to me. És akkor végül úgy döntött, hogy na jó, itt van, és odaadta nekem. And I sat down, instinctively again, I didn't know what I was doing or why. I sat down in the parking lot and I ate that whole plate. És megint, hogy pont miért, azt nem tudom, de egy összönösen akkor leültem, ott azon a helyen a parkolóban, és megettem az egész tálcában. And I never looked back. És sosem néztem vissza. That was 41 years ago. Ez 41 éve történt. So that was my introduction to Krishna consciousness. Ez volt az én bevezetésem, vagy megismerkedésem a Krishna tudattal. And later, after I had studied and practiced seriously under Srila Prabhupada's guidance and shelter, és később, miután már komolyan és őszintén tanulmányoztam ezt a folyamatot Srila Prabhupád menedékében és iránymutatása szerint, I found out that there were two souls in the body. Akkor rájöttem, megtudtam azt, hogy 2 lélek van egy testben. The individual soul, Van az egyéni lélek, which in Sanskrit is called Atma. amelyet szanszkritül átmának hívnak. That's us, the alma, the soul. Ezek mi vagyunk, a lélek, And there's an expansion of God és van Istennek egy kiterjedése, called the Paramatma. akit pedig Paramátmának hívnak. Param means supreme. Parama azt jelenti, hogy felsőbb, The supreme soul. egy felső lélek. And the supreme soul is actually the source of our spiritual intelligence. És a felső lélek valójában a lelki intelligenciánknak a forrása. And when through different experiences we have in this material world, Különböző tapasztalatokat gyűjtöttem, mentem keresztül különböző élményeken, amit az ember az anyagi világban gyűjt. as we struggle Amikor küzdünk, to enjoy, mert próbálunk élvezethez jutni, to control, próbálunk irányítani, to own, hogy próbálunk birtokolni. energy that does not belong to us, Olyan energiát, vagy olyan dolgot, ami nem hozzánk tartozik. that cannot belong to us Ami nem tartozhat hozzánk. by nature, Természetéből fakadunk, because it's always changing. mert folyamatosan mindig változik. The soul doesn't change, A lélek nem változik. but the energy, the forms of the material world change constantly. De az energiák, az anyagi világnak a formája, az folyamatosan változik. Therefore the soul, who is eternal, is always hankering for something. Ezért a lélek, aki örök, ő mindig vágyakozik valami iránt. Later I learned that the soul's nature is sat, chit, and ananda. Később megtanultam azt, hogy a léleknek a természete, a szat, sit és álomba. Sat means eternity. Szat azt jelenti, hogy örökkévaló. Means the soul is eternal. Ez azt jelenti, hogy a lélek örökkévaló. The soul doesn't die. Nem hal meg soha. Therefore, we don't want to die. Ezért mi sem akarunk meghalni. The soul is full of knowledge.
A lélek tudással teljes. Therefore, we're always trying to find more knowledge. Ezért mindig törekszünk arra, hogy több tudáshoz jussunk. And collectively, that desire has resulted in the internet. És hogyha ez az összeadott vágy, akkor ebből alakult ki az internet igazából. Or if you want to know something, just Google it, you know. Ha valamit meg akarsz tudni, akkor csak beütöd a Google-be. You can find something out right away. És egyből meg lehet tudni valamit. And finally, Ananda. És végül Ananda. Ananda means pleasure. Ananda boldogságot, örömet jelent. Not just sensual pleasure, but joy. Ez nem érzéki élvezetet jelent, hanem boldogságot. Bliss. Örömet. Deep satisfaction. Nagyon mély elégedettséget. Spiritual satisfaction. Lelki elégedettséget. Therefore, we're all of us here in this material world. We're looking for pleasure. Ezért mindannyian itt az anyagi világban, akik itt vagyunk, ezt a fajta élvezetet keressük. We want to be happy. Boldogok akarunk lenni. Without impediment. Mindenfajta akadálytól mentesen. So the problem is that even though in our agenda for the day, when we plan out our day, we have all kinds of things we want to have happen, no one makes an agenda where we, first of all, I'm going to run my car into a tree, then my wife is going to leave me, then I'm going to lose my job. Does anyone make a plan for the day like that? No. Ugye senki nem készít magának egy olyan listát a napra, hogy jó, akkor bele fogok ütközni egy fába, el fog hagyni a feleségem, kirúgnak a munkahelyemről, ugye senki nem tervezi így a napját. But these kinds of things are happening to everybody. De ezek a dolgok mindenkivel megtörténnek. Regularly. Rendszeresen. No matter how nicely we plan it out, no matter how perfect our soulmate is. Függetlenül attól, hogy milyen ügyesen terveltük ki a napunkat, vagy hogy mennyire terveztük meg a hetünket. And I learned by studying and practicing Krishna consciousness. És azáltal, hogy tanulmányoztam és tanultam a Krishna tudatot, that the dissatisfaction we feel from not being able to fulfill those desires completely for eternity, for knowledge and for bliss. Akkor az elégedetlenségünk az abból fakad, hogy az örökké valóságig akkor nem tudjuk tapasztalni ezeket a tulajdonságokat, ezt a boldogságot. That dissatisfaction we feel is actually evidence. Ez az elégedetlenség az igazából egy bizonyíték. In itself. Önmagában arra. That we don't actually belong here permanently. Hogy igazából valójában nem ide tartozunk. We're looking for something else. Valami mást keresünk. So what we're looking for is found beyond the covered walls of the material universe. Amit mi igazából keresünk, az az anyagi univerzumnak a falain kívül van. And you know, over the centuries, there have been many theories about this. És az évszázadok során nagyon sok elmélet született erről. Many influential, profound spiritualists, philosophers, seekers have written about these, and scientists have written about these subjects. Nagyon sok befolyásos és elismert tudós, író, filozófus, vallástörténész írt és beszélt ezekről. But always coming up short. De valami mindig hiányzott, vagy nem találták meg a lényeget. I remember when I was going through all those books. Emlékszem arra, hogy amikor olvastam ezeket a könyveket egymás után. I mean, these were not ordinary books. I mean, I was going through the Quran, the Torah, the Bible, Saint Francis of Assisi, Saint John of the Cross, Saint Egyptian Book of the Dead, Tibetan Book of the Dead, Buddhist Sutras, etc., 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 the Yoga Sutras. I was going through everything at Gurdjieff, Ouspensky, everything I could get my hands on about this subject. Ezek nem közönséges könyvek voltak, bármilyen könyv, amire rá tudtam tenni a kezem ezzel a témával kapcsolatban. A Torán, a Tóra, a Korán, a Biblia, akkor
indiai halottas könyv, tibeti halottas könyv, egyiptomi halottas könyv, szóval igazából minden irodalmat akkor átnéztem. And I could understand by reading all those books that there was a current, there was a thread running through them that was similar, familiar. És észrevettem, hogy volt egy áramlat, vagy egyfajta vonal, ami mindegyikben hasonló volt, és csak így átívelt rajtuk. They all seemed to be talking about the same thing. Úgy tűnt, hogy mindegyik ugyanarról a dologról beszél. But from my perception, there was nothing concrete. De az én felfogásom szerint semmi konkrétum nem volt bennük. There were ideas that there was a supreme consciousness or supreme being. Voltak ilyen elképzelések, vagy feltételezések, hogy van egy legfelsőbb létező. And most of the books discuss the supreme in impersonal terms. És a legtöbb könyv az egy impersonalista módon írt a legfelsőbbről. And they use words like omnipotent and omniscient and omnipresent. És olyan kifejezéseket használtak, hogy mindenható, mindenhol jelenlévő, minden potenciálnak a birtokosa. But there was nothing concrete that I could understand exactly what they were talking about. De nem volt semmi konkrétum, amin keresztül meg tudtam volna érteni, hogy pontosan miről beszélnek. And those were the very questions that I kept asking when I was a child to the religious teachers that my mother would take me to. És ezek pedig azok az ismétlődő kérdések voltak, amit újra és újra feltettem mindenfajta vallási személynek, akihez anyukám elvitte. What do you mean by omnipresent? Mit értesz az alatt, hogy mindig jelenlévő? What do you mean by omniscient? Mit értesz az alatt, hogy mindenható? What do you mean by father? Mit jelent az, hogy apa? You know, they would say, you don't answer those kinds of questions here. Don't answer those kinds. Don't ask those questions. Mondták nekem, hogy ezeket a fajta kérdéseket itt nem kell feltenni. Because they didn't have the answers, frankly. Mert őszintén nem rendelkeztek a válaszokkal. Of course, I was a child then. I didn't know that they didn't have the answers. Persze gyerek voltam, és nem tudtam akkor, hogy nincsenek válaszai. But later I found out that was God's mercy on me because nothing stuck. I kept moving on, moving on, moving on. És később ugyanakkor rájöttem, hogy ez Istennek a kegye volt, mert akkor semminél nem ragadtam le, hanem csak mentem tovább és tovább. But when I got to the Bhagavad Gita and the Srimad Bhagavatam, and I began to study seriously this literature, de amikor elérkeztem a Srimad Bhagavatamhoz és a Bhagavad Gitát, és komolyabban elkezdtem tanulmányozni ezt az irodalmat, I found out what omnipotent meant. Megtudtam azt, hogy mit jelent a mindenható. What omniscience means. Mit jelent ez a mindenhatóság? What omnipresence means. Mit jelent az, hogy mindig jelenlévő? There's a verse, a nice verse in the Brahma Samhita. Anantadasta paramanam anantadich. It means that God is the source of everything. Van egy nagyon szép vers a Brahma Samhitában, ami arról szól, hogy Isten jelen van mindenben. And at the same time, He's the source of everything. He's inside of everything. Ugyanakkor mindennek a forrása és mindenben jelen is van. This is beyond material perception. Ez az anyagi felfogáson túl. It cannot be realized on our own. És saját magunk útfejéből ezt nem tudjuk megvalósítani. Because we're limited. Mert mi feltételek vagy korlátozottak vagyunk. And Krishna is unlimited. Krishna pedig korlátlan. What this means is that Krishna is the source of the material energy. Ami azt jelenti, hogy Krishna az anyagi energiának a forrása. And at the same time, he enters into each atom of the universe. Ugyanakkor belép az univerzum minden egyes atomába. In full. Teljes mértékben. Means if you were to be able to go inside a point, an atom of the universe, you would find Krishna. Ami azt jelenti, hogy ha képesek lennénk bemenni, behatolni egy atomnak a belsejébe, akkor ott megtalálnánk Krishnát. Not a part of Krishna. Nem Krishnának egy részét, Full Krishna.
hanem teljes mértékben. who is also the source. Aki egyben a forrása is ennek. And inside that atom, therefore, Ezért azon az atomon belül all the universes exist. az egész univerzum létezik. So it's possible to go from one universe to another just by going into an atom of this universe. Szóval lehetséges univerzumokon keresztül utazni, azáltal, hogy belehatol valaki egyetlen atomjába az univerzumnak. Sometimes in the speculative reasoning of the deep theoretical physicist's mind, vannak ilyen elméleti fizikusok, és akkor az ő fejükben néha megfogalmazódik egy gondolat. they speculate about these things. Akkor ők spekulálnak ezekről a dolgokról. Parallel universes, Párhuzamos univerzumok, travel in time. utazni az időben. They make now science fiction movies about this. Science fiction filmeket készítenek erről. But in reality, and they talk about multiple dimensions, more than 2 dimensions, more than 3 dimensions. És több dimenzióról, több mint 2-ről, több mint 3 dimenzióról beszélnek. And they have mathematical models that can explain up to a certain number of dimensions. És vannak matematikai modelljeik, amik egy bizonyos dimenzió számig akkor tudják modellezni. And they're defined by the relationship between the points that make up space and time and energy. És ezeket azok a pontok határozzák meg, amik így összekötve meghatározzák az időt, az energiát. You have one point and 4 other points right next to the points. You have a 2-dimensional plane. Hogyha van egy pont, és körülötte van 4 másik pont, akkor van egy 2-dimenziós síkod. And like a sheet of paper. Mint egy papírlap. Then you add 2 more points below and above. És hogyha fölé és alá hozzáadunk még 2 pontot, and it becomes 3-dimensional. Akkor 3-dimenziósá válik. Like a cube. Mint egy kocka. And like that, everything can be defined in the material, in this universe. És így ilyen módon mindent meg lehet határozni ebben az anyagi univerzumban. By studying the relationship between the forms and the points. Hogy a pontok és a formák közötti kapcsolatot tanulmányoz. But Krishna is, get this, infinite dimensional. De Krishna végtelen dimenzióval rendelkezik. We can't be in contact with a point. We can be in contact with something very close to us. We call neighbor points. Mi egy bizonyos ponttal, olyan ponttal tudunk kapcsolatban lenni, amit úgy hívunk, hogy szomszéd pont. But when the point we're trying to understand is far enough away, we can't access it. De hogyha ez a pont, amit próbálunk megérteni, túlságosan távol van tőlünk, akkor nincsen hozzáférésünk. Because we're limited. Mert feltételekhez vagyunk kötve, korlátozottak. By our senses. Az érzékeinken keresztül, érzékeink által. But Krishna, he is in touch with every point. De Krishna minden ponttal kapcsolatban van. All at the same time. Egy időben. Therefore he's literally everywhere. Ezért ő szó szerint mindenhol ott van. And we wonder when I make my prayer or we chant or we do some spiritual offering or whatever, how it is that it can be received. És akkor az ember gondolkozik azon, hogy amikor imádkozunk, vagy valami lelki gyakorlatot végzünk, akkor az hogyan fogadódik el. And it is received. De valójában el van fogadva. And I had personal experience of this. I was praying so intensely. És nekem sem személyes tapasztalatom van erről, mert nagyon őszintén, nagyon intenzíven And imádkoztam. all of a sudden I got these 2 books from 2 different sources. I mean, the chances of that happening, És I still can't figure it out. és hirtelen akkor 2 különböző forrásból kaptam 2 könyvet, szóval ennek a valószínűsége, hogy ez megtörténik, ez nagyon kicsi, mai napig nem tudom, hogy történt. If a turtle were to put his head
in the middle of the Pacific Ocean through a knothole, that would be the chances of that happening. Practically impossible. Lenne egy teknős, aki úszik a csendes óceánon, és akkor van egy deszka, amin van egy luk, és ott földugja a fejét, akkor körülbelül ez a valószínűsége annak. So we all have this, not all, but we have the potential, the human soul, the soul in the human body has the potential to perceive something beyond physical reality. Bennünk, mint lelkekben, emberi lényekben, akkor ott van az a potenciál, ott van az a képesség, hogy tudjunk tapasztalni, érzékelni valamit, ami túl van az anyagi dolgokon. But because the source of everything is infinite dimensional, De mivel mindennek a forrása végtelen dimenzióval rendelkezik, we require that person, because this is a person, Krishna is a person. ezért szükségünk van arra, hogy az a személy, mert ez egy személy, Krishna egy személy. And we have creative potencies, and we have so many things that we can do and think and experience. Nekünk van teremtő potenciánk, és annyi különbözőféle fajta dolgot tudunk csinálni. But the difference between us and Krishna is that we're infinitesimal and he is infinite. De a különbség köztünk és Krishna között az az, hogy mi nagyon parányiak vagyunk, ő pedig végtelen. Therefore, for us to understand what I just got through speaking, ezért számunkra megérteni mindazt, amit az előbb elmondtam, how a person can be infinite dimensional, hogy egy ember, egy személy hogyan lehet végtelen dimenzióval rendelkező, can never be understood completely, not in totality, by anyone. Ezt teljességében senki nem tudja megérteni. But can be understood according to our capacity to understand only if the Supreme Soul agrees to reveal himself to us. De a saját kapacitásunk vagy képességünk szerint mégiscsak meg tudjuk érteni egy olyan mértékben, amilyen mértékben ez a felsőbb lélek akkor megengedi ezt a számunkra. There's a verse in Bhagavad Gita. Van egy vers a Bhagavad Gitában. Yayatam mam prapadyante. Mam means me. Krishna speaking. The word mam is a personal pronoun in Sanskrit. A mám az egy ilyen személyes névmás a szanszkritban, itt Krishna személyesen beszél. Yayatam mam prapadyante means as they approach me. Azt mondja, hogy ahogy ők megközelítenek engem, as they surrender unto me, ahogy meghódolnak nekem, I reward them accordingly. I approach them, I respond accordingly. Olyan módon fogok hozzájuk viszonyulni, olyan módon fogom én is megközelíteni őket. So this is the process of Krishna consciousness. Ez a Krishna tudatnak a folyamata. Devotional service. Odaadó szolgálat. It begins with hearing, chanting, remembering, praying. Hallással, énekléssel, meditációval kezdődik. It's the same in all genuinely spiritual processes. Minden valóban őszintén spirituális folyamatnak ezek az alapjai. It's what I saw running through, the thread that I saw running through all those things I was reading before I got those two books. Mielőtt megkaptam volna azt a két könyvet, akkor ez volt az a vezérfonal, vagy az a dolog, amit láttam, hogy minden könyvön átível. So the culture, the spiritual culture that we are absorbed in, Szóval ez a lelki kultúra, amiben mi elmerülünk, is based on the Vedic literatures. Az a védikus írásokon alapul. And the Vedic literatures explain all these things in great detail, in concrete terms. És a védikus írások konkrét definíciók, vagy konkrét meghatározásokon keresztül mindenről leírást ad. That can answer all the questions that we've been asking since we were kids. Tudnak választ adni minden kérdésre, amit gyerekkorunk óta megfogalmaztunk és All the things feltettünk. we've been wondering about. Minden olyan kérdésre megadják a választ, amiről gondolkodtunk. So we offer this to you Ezt felajánljuk a számotokra. out of love.
Szeretetből. Pure love. Tiszta szeretetből. Nothing in return. Semmit nem kérünk cserébe. The fact that theoretical physicists, after only 200 years, because before 200 years ago, most human society, human beings, they got their knowledge of spiritual realities from some spiritual source. It's only been 200 years out of the history of human society, and that's a very small chunk of time. Csak 200 éve, ugye az elmúlt 200 évben, hogyha az emberi történelmet nézzük, és ez egy nagyon rövid időszak, szóval ez előtt akkor az emberek a lelki tudásukat azt bizonyos lelki forrásból szerezték. And after 200 years of speculating of the greatest minds, Copernicus, Newton, Einstein, Oppenheimer, etc., etc. És voltak ilyen nagy személyiségek, akik gondolkoztak. And they're just beginning to postulate that it's possible for there to be worlds outside of the universe. És csak kapizsgálták azt, hogy van annak lehetősége, hogy vannak univerzumok, amik ezen az univerzumon kívül vannak. Parallel universes. Vagy párhuzamos univerzumok. The fact that they can postulate like that means that it is possible. Az, hogy ők egyáltalán ezen el tudtak gondolkozni, ez azt jelenti, hogy lehetséges. But we can't get there by speculating. De a spekuláció útján nem tudunk odáig eljutni. Meaning we can't come to the conclusion of what we should do to get there, and what that place is, what it means, what it's like there, through speculation. It's not possible. Más szavakkal nem tudunk eljutni addig, hogy megértsük, mi az a folyamat, amin keresztül el lehet jutni odáig, hogyan néz ki az a hely, mi történik ott, szóval a spekuláció útján ehhez nem tudunk eljutni. Therefore, in the Sanskrit language, what we're doing, this culture and this process that we are absorbed in, is called bhakti yoga. Ezért az a folyamat, amit mi követünk, ezt úgy hívják szanszkritul, hogy bhakti yoga. Now the trend to yoga and meditation and karma and all these things in the West is like very popular. It's becoming more and more popular every year. Manapság a nyugati országokban a jóga, meditáció iránti fogékonyság az egyre növekszik az emberekben. And in the original source books for this knowledge about yoga, és a jogáról szóló eredeti tudást tartalmazó forrás, the yoga that is considered the end, the goal of yoga, a jogának a végső célja, amit a végső céljának tekintenek, is called bhakti yoga. azt úgy hívják, hogy bhakti yoga. And the word bhakti in Sanskrit means devotion. És a bhakti szó szanszkritul azt jelenti, hogy odaadás. And we all know how important devotion is. És mindannyian as a principle. És mindannyian tudjuk azt, hogy ez az odaadás, mint egy elv, akkor milyen fontos szerepet játszik. You can't really perfect anything without being devoted to it. Semmit nem lehet tökéletességre vinni, hogyha az ember nem odaadó vagy eltökélt egy dolog iránt. Not a relationship. Egy kapcsolatot sem lehet Not fenntartani. a talent. Egy képességet sem lehet You want to kifejleszteni. become very good at music. You want to become very good at dancing. You want to become very good at acting. You want to become very good at anything. Hogyha nagyon jó akarsz lenni a zenében, nagyon jó akarsz lenni a színészkedésben, vagy nagyon jó akarsz lenni igazából bármiben, You must be devoted to that thing. akkor el kell kötelezned magad az iránt, a dolog iránt. You want to be a very good mother, very good father, very good lover, very good anything. Hogyha egy jó anya, egy jó apa, egy jó szerető akarsz lenni, egy jó bármi, The active principle az aktív elv, is devotion. azaz odaadás. So that thing that is the essence of life, love, what we're all looking for,
Ez az az aktív tényező, az életnek ez az eleme, amire ez a szeretet, az amire mi mindannyian vágyunk, mindannyian keressük. Ez a bhakti. Is perfected in the process of bhakti yoga. És ez a bhakti yoga folyamatában tökéletesedik ki. Because yoga means to link. Mert a yoga azt jelenti, hogy kapcsolódni. The word yoga in Sanskrit means to link or to add. If you go to school in India, the Hindi word for add is yoga. Szóval ez a szó, ez a yoga, ez azt jelenti, hogy kapcsolódni, vagy valamihez hozzáadni. Hogyha az ember elmegy Indiába iskolába, akkor hindu nyelvben ezt a hozzáadni szóra azt fogja kapni, hogy yoga. And the word for subtract is ayoga. És valamitől elvenni, az pedig az ayoga szó. So bhakti yoga means how to connect in pure devotion to God. A bhakti yoga tehát azt jelenti, hogy tiszta odaadáson keresztül hogyan lehet kapcsolódni Istenhez. The supreme relationship. Ez egy felsőbb kapcsolat. And it's not that if we give ourselves in devotion to God, that we have to ignore everyone and everything else. No, it's just the opposite. It's just the opposite. És nem arról van szó, hogy ha odaadjuk magunkat egy ilyen módon Istennek, akkor bármit el kell veszítenünk, hanem pont az ellenkezője igaz. Just like the root of a plant ugyanúgy, mint egy fának a gyökere, is the source of nourishment for the whole plant. Az egész növény számára jelenti a táplálásnak a forrását. Our favorite parts of the plant are what? Egy növénynek az általunk legkedveltebb része az melyik? Well, for most people. Nos, a legtöbbek számára. Fruits and flowers. Ugye a gyümölcsök és a virágok. Those are the favorite part of the plant. Egy növénynek ezek a legkedveltebb része. And the proof is that they cost more than the leaf. És ennek az a bizonyíték, hogy többe kerül, mint a levél. Or a twig. Vagy egy ágacska. Or a branch. Vagy egy ág, egy rendes ág. Flowers and the fruits, that's what you pay for. Szóval a gyümölcsért és a virágért azért kell fizetni. That's what you give to your girlfriend. Ez az, amit az ember ad a barátnőjének. Or boyfriend. Vagy a barátjának. Or to God. Vagy Istennek. But if you water the flower and the fruit, because they're your favorite parts, de hogyha te locsolod a virágot és a gyümölcsöt, mert azok a kedvenc részeid, without watering the root, anélkül, hogy öntöznéd a gyökeret, then akkor plant dies. Elpusztul a növény. You lose your flowers, you lose your fruits. Elveszíted a virágaidat és elveszíted a gyümölcseidet. So when you give your love to Krishna, to the root of existence, amikor te adod a szeretetedet Krishnának, minden létezésnek a gyökerének, through the natural system, a természetes rendszere az, as we said in the beginning, ahogy kezdetekben az elején mondtuk, there's two souls in the body. Két lélek van a testben. Just as Krishna is in each atom, he's also inside the heart of each living being. Ugyanúgy, hogy Krishna jelen van minden atomban, akkor minden élőlénynek a szívében is ott van. And it's the communication on a spiritual platform between the Atma and the Paramatma that gives us transcendental intelligence. És a kommunikáció az Átma és a Paramátma felső lélek között az, ami ad nekünk lelki intelligenciát. So when you give your love to Krishna, amikor valaki adja a szeretetét Krishnának, through the process and activities of bhakti, a bhakti yoga tevékenységei vagy folyamatán keresztül, it's pleasing to Krishna. Akkor az elégedetté teszi Krishnát. And because Krishna is in the heart of everyone, és mivel Krishna mindenkinek ott van a szívében, when you awaken that love for God, amikor te felébreszted ezt az Isten iránti szeretetet, your vision changes. Akkor megváltozik a látásmódod. And you can literally see, this is assimilation of knowledge. This is called assimilation of knowledge. És akkor ezt úgy hívják, hogy a tudás elsajátítása. When you learn about these things and then practice seeing through the eyes of that knowledge, spiritual knowledge, you can see Krishna and the soul in the hearts of everyone. Amikor valaki
tudást szerez, és ezt a tudást gyakorolva elsajátítja azt a dolgot, akkor látja a szemein keresztül, a látásával, hogy mindenkiben ott van Krishna. And your love, your natural inborn love for everyone comes out. És a mindenki iránti természetesen bennünk szunnyadó szeretet, az csak így előtör. That doesn't mean that we treat everyone the same. Ez nem azt jelenti, hogy mindenkit ugyanúgy kezelünk, vagy ugyanúgy viszonyulunk mindenkihez. But the deep spiritual respect that we have for other human beings, and not just human beings, but for the plant life, for the animal life, for all living beings, becomes profound. De az a fajta szeretetteljes tiszteletünk, amit érzünk mindenki iránt, ebbe beletartoznak akár a növények, vagy az állatok, akkor az úgy előjön. There's another verse in the Gita. Van egy másik vers a Gítában. Note the word, the first word, yoga, yukto, vishuddhatma. Ugye fontosak az első szavak. Yoga, yukto, vishuddhatma. It means when one acts, yukta means to act. When one acts in yoga with connecting with others through devotion, vishuddhatma means purely. Amikor valaki tisztán kapcsolódik a jóga folyamatán keresztül, with the desire to help, to serve and to uplift. Azzal a vággyal kapcsolódik másokhoz egy ilyen tiszta módon, hogy szolgáljon, hogy segítsen, hogy felemeljen. Then sarva bhutatma bhutatma. Sarva bhuta bhutatma means Bhuta means living beings, means all living beings become dear to us, and we become dear to other living beings. Ez azt jelenti, hogy számunkra minden élőlény kedvessé válik, és mi is kedvessé válunk mindenki más számára. And everything that we need to do in life becomes easier and more joyful. És bármi, amit meg kell tennünk az életben, az könnyebbé válik, és élvezhet, vagy boldogsággal telítő. Because everything that we do depends on others. Mert minden, amit csinálunk, az másokon függ. And when others feel that we're with them spiritually, naturally, there's a natural connection. És amikor mások érzik azt, hogy lelkiekben velük vagyunk, akkor van egy természetes kapcsolódás. That breeds cooperation. Ami megszüli az együttműködést. That breeds respect. Ami előhozza a tiszteletet. Then our life becomes profound. És akkor egy ilyen módon az életünk tökéletessé tud válni. Profoundly satisfying. Tökéletesen kielégítővé. The opposite of selfish. Ami pedig az önzőnek az ellentétét jelenti. Am I boring anybody? Untatok valakit? So, it's getting late. What time is the program? 7:30. Latest 7:30. So we would like to share with you. I know you know what we're going to do now. We're going to chant Hare Krishna together. But hopefully, what we've said will assist you in your chanting. Most akkor így, lehet, hogy már tudjátok, akkor most fogunk énekelni Hare Krishnát, és akkor csak szeretnénk benneteket segíteni ebben az életünkben. The Hare Krishna Maha Mantra is it's called the Yuga Dharma. A Hare Krishna Maha Mantrát úgy is hívják, mint Yuga Dharma. In each age, there's a process that's highly recommended for spiritual realization.
Minden korban van egy olyan folyamat, amit kifejezetten ajánlanak az önmegvalósítás érdekében. In the Satya Yuga, in the first age of 4 ages that make up the cycle, like a year has 4 seasons, summer, spring, fall and winter. Mint ahogy egy évben, akkor vannak különböző évszakok, van a tavasz, a nyár, az ősz és a tél. So there's a larger cycle. Akkor van egy nagyobb ilyen ciklus, egy körforgás. Of ages. A korszakok szerint. The first stage is called Satya Yuga, and the recommended method is meditation. Az első ilyen korszakot Satya Yugának hívják, és a javasolt folyamat az a meditáció. Because it was easier then. Mert akkor könnyebb volt a meditáció. People had much longer lifespans. Az embereknek sokkal hosszabb volt az élete. The material energy was potent. Az anyagi energia nagyon potenciális volt. Mainly in goodness. És leginkább a jóságban volt. One fruit from one tree was enough for the whole day. Egy gyümölcs, egy fára elég volt egy egész napra. There were no factories. Nem voltak gyárak. Etc. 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 És a többi, és a többi. Next age, the recommended process was sacrifice. A következő korszakban a javasolt folyamat az az áldozatoknak a végzése. The kings of those years, those ages, would organize huge sacrificial performances in which large numbers of people over the earth would participate. Abban a korokban nagy királyok akkor különböző áldozatokat szerveztek, áldozatokat mutattak be, és nagyon sok ember összegyűlt egy-egy ilyen alkalomkor. We don't have the wealth, nor the experience, nor the ability to perform those kinds of sacrifices. Nekünk ebben a korban nincs meg sem a gazdagságunk, sem a képesítésünk, sem a tapasztalatunk ahhoz, hogy ilyen áldozatokat tudjunk bemutatni. We'd rather have the Olympics. Inkább akkor csak olimpiát Or tartunk. the World Cup. Vagy egy ilyen világkupát. Something like that. But same principle. De ugyanez And az in the third age, in Dwarpa Yuga, it was temple worship, church worship, whatever. A Dváraka Jugában, a következő korszakban pedig a templomi imádat volt a folyamat. Now also not possible. Ami manapság szintén nem lehetséges. But in this age, in the Kali Yuga, De ebben a korban, a Kali the Jugában, Iron Age, a vas korszakban, where the tendency to quarrel with one another, ahol nagyon nagy hajlam van arra, hogy az emberek civakodjanak egymással. both as individuals and collectively, Egyénileg is és együttesen is, is very prominent. akkor ez nagyon elterjedt. And we can quarrel over completely something that's completely unimportant. És tudunk vitatkozni valami miatt, ami teljesen jelentéktelen. The Yuga Dharma for this age is the chanting. It's called Nam Sankirtan, the chanting of the holy names of Krishna. Ez erre a korszakra javasolt folyamat, vagy Yuga Dharma, az az éneklés, Krishna neveinek az éneklése. Therefore, we can get a taste. És egy ilyen módon akkor ízt tudunk tapasztalni. And it is very efficient. És nagyon hatékony. It can give us a spiritual experience, Meg tud bennünket áldani egy lelki tapasztalattal, which is needed. amire szükségünk van. There's only so much theory that you can digest. Ennyi teória vagy elmélet épp elég megemészteni. So, with your permission, Az engedélyetekkel, let us chant together. akkor énekeljünk közösen. Do we have the mantra? Oh yeah, here's the mantra. Itt van a mantra. How many of you are here for the first time? Ki van itt most először életében? Oh. So, we're about to chant this mantra together. Most épp ahhoz készülődünk, hogy ezt közösen fogjuk énekelni, ezt a mantrát. So we'll have a practice session. Akkor először csak gyakorolni fogunk. Repeat after me, please. Kérlek, ismételjétek utána. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Rama Rama. Hare Hare. Hare Hare. This mantra is very simple. It's made of 3 words only. Ez a mantra nagyon egyszerű, csak 3 szóból áll. The first word, Hare, Az első szó a Hare, is the vocative of the word Hara.
az a harának a megszólító formája. Hara means the energy of Krishna. Hara az Krishnának az energiáját jelenti. And the original form of the energy of Krishna is called Radha. Krishna energiájának eredeti formáját úgy hívják, hogy Radha. Srimati Radharani. Vagy hogy Srimati Radharani. Female. Ez egy női energia. The supreme female. A legfelsőbb nő. The original female nature. Az eredeti női természet. The original female energy. Az eredeti női energia. She comes first. Ő jön először. I know the ladies will be happy about this. Tudom, hogy a hölgyek ennek örülni fognak. That's why we always open the door for you. Ezért nyitjuk ki mindig számotokra az ajtót. Right? And then Krishna. Utána pedig Krishna. Krishna is the original form of God. Krishna, ő Istennek az eredeti formája. The supreme male. A legfelsőbb férfi. There's no difference between Radha and Krishna. Radha és Krishna között nincsen különbség. Same supreme soul. Ugyanaz a legfelsőbb lélek. In different forms. Különböző formákban megnyilvánul. The word Krishna means all attractive. A Krishna szó azt jelenti, hogy mindenki számára vonzó. And he has unlimited names. This Krishna is not the only name. És akkor végtelen számú neve van, a Krishna az nem az egyetlen neve. And you can chant unlimited names. És annyiféle különböző nevet lehet énekelni. But the name Krishna is special. De Krishna név az különleges. It's primary. Ez egy elsődleges név. It means in Sanskrit all attractive. Szanszkritul azt jelenti, hogy mindenkit vonzó. The all attractive one. A mindenkit vonzó személy. And Rama És Rám. means the reservoir of pleasure. Ez azt jelenti, hogy minden gyönyörnek a tárháza. So the mantra means, O energy of the Lord, Radha. És a mantra ezért azt jelenti, hogy O Lord, Istennek Uram energiája Radha. O Uram. Lord, Krishna, Rama, please engage me in your loving service. Akkor kérlek, Krishna Ráma, akkor foglalj le szeretetteljes szolgálatodban. And just like we like to hear the sound of our names, És ugyanúgy, ahogy mi szeretjük a saját nevünknek a csengését hallani. no? No? Have you ever come into an airport where you don't speak the language and the person that's supposed to meet you there didn't show up? Voltatok már olyan repülőtéren, ahol nem beszélitek az adott országnak a nyelvét, és a személy, aki éppen azért kellett volna, hogy ott legyen, hogy találkozzon veletek, akkor nem bukkant elő? And you can't talk to anybody, És nem tudsz senkivel se beszélni? you don't know what to do. Nem tudod, hogy mit csinálj? And then all of a sudden, over the loudspeaker, your name comes. És hirtelen a hangos bemondóban megszólal a neved. Eh? We like to hear the sound of our name. De szeretjük hallani a nevünket. Eh? The expert salesman, when they learn to the person's name, then they'll repeat the name over again when they talk, and that makes the person more favorable. És ugye egy ilyen gyakorlott vagy szakértő eladó vagy salesman, ő akkor így szokta ismételni a személynek a nevét, akinek el akar adni valamit, hogy akkor kedvezőbbé tegye a hangot. The reason for that is that we're a part of Krishna. Ennek az oka az, hogy Krishnának a részei vagyunk. And everything that we have and like and everything is there in Krishna. És bármi, amivel rendelkezünk az életben, az Because he's Krishnában the is source of jelen. everything. Mert ő mindennek a forrása. So it shouldn't be surprising that he likes to hear the sound of his name. Ezért nem szabad meglepődnünk, hogy ő is szereti hallani a saját nevének a csengését. And on top of that, his name is absolute. És ezen felül az ő neve abszolút. In the Bible it says, in the beginning there was the Word was God, and the Word was with God. A Bibliában van az a dolog, hogy kezdetben, akkor volt ez a szó, hogy Isten. It means God's name and God personally are the same. Ez azt, és Istennel lenni. Ez azt jelenti, hogy Isten és Istennek a személy az ugyanaz. So when you associate with God's name and the energy of God, then you're associating with them personally. Istennek a neve és Istennek az energiája ugyanaz, tehát amikor a nevét valaki énekli, akkor személyesen társul vele. So the way we do this is I call, meaning I'll chant, and then you respond. És úgy szoktuk csinálni, hogy először én előre éneklem. And those of you who already know how to do this, please feel free. And those of you who have never done before, follow along, please.
És akik már tudjátok, hogy szoktuk ezt csinálni, akkor csak kérlek, hogy énekeljetek, akik pedig még nem tudják, akkor kérlek, akkor kövessétek ezt a dolgot. Try it. Próbáljátok ki. You may like it. Lehet, hogy tetszeni fog. So I'm going to chant 2 mantras before the Krishna mantra. Akkor a Krishna Maha mantra előtt, akkor 2 másik mantrát fogok énekelni. And when I chant, come to the Hare Krishna mantra, you please respond if you like. És hogyha eljutunk a Hare Krishna mantrához, akkor kérlek énekeljétek utána, hogyha szeretnétek. Namo Vishnu Padaya Krishna Krishnaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Iti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Vishatarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Hare Krishna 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 Hare Rama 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 Hare Hare. Okay, your turn. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Krishna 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 Hare Hare Hare
Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So this is mystic mantra meditation, Ez misztikus mantra meditáció. and it's meant for this age. És erre a korra van. Because to sit silently and try to control the mind is very difficult. Mert csak próbálni ülni egy helyben és kontrollálni az elmét, az nagyon nehéz. And according to the Vedas, it's impossible in this age. Not that it's impossible, but for very, very few people. És a védák szerint ez lehetetlen, nem hogy teljesen lehetetlen, hanem ebben a korban csak nagyon-nagyon kevesen tudják megcsinálni. When you love someone and they're speaking to you, Amikor szeretsz valakit és beszél hozzá, you're attentive. akkor figyelsz. And automatically your mind's controlled when you're listening.
És automatikusan akkor az elme kontrollálva van, amikor az ember hallgat, figyel. You don't have to try to control your mind when somebody you love is talking to you. Nem kell erőltetni azt, hogy az ember kontrollálja az elméjét, amikor egy olyan személy beszél hozzá, akit nagyon szeret. Isn't it? Nem így van? Isn't it? Automatic. You don't have to try. Ez automatikus, nem kell próbálkozni. So similarly, if you chant Hare Krishna, and there's no hard and fast rules, ugyanígy, hogyha csak éneklitek a Hare Krishnát, és nincsenek ennek komoly vagy nehéz szabályai. you can chant this mantra anywhere, Ezt a mantrát bármikor és bárhol lehet in énekelni. any circumstance. Bármilyen körülményben. You can chant it in your mind. Elmében is lehet You can énekelni. say it, you can speak it, you can sing it. Lehet mondani, lehet énekelni. Of course, it's most fun to do like this Persze az a legjobb, hogyha így közösen együtt csináljuk with others. másokkal. But there's no hard and fast rules. De igazából nincsenek ennek kötött szabályai. And the mind is automatically controlled when you speak and you listen attentively. Automatically your mind becomes controlled without separate endeavor. És az elme automatikusan akkor kontrolláltá válik mindenfajta külön erőfeszítés nélkül. And if your mind does become disturbed, chant a little louder. És hogyha az elme mégis megzavarodna, akkor csak egy kicsit hangosabban kell énekelni. And very easily it will become controlled. És nagyon könnyen akkor kontroll alá kerül. The word Sanskrit mantra means man means mind and tra means to protect. A szanszkrit mantra szó, az egy összetett szó, a ma az azt jelenti, hogy elme, a tra pedig azt jelenti, hogy kontrollálni. It protects the mind from material anxiety. Bocsánat, azt jelenti, hogy megvédeni, szóval megvédi az elmét az anyagi aggodalomtól. So we ask you, out of love, try it. És szeretetből kérünk benneteket, hogy próbáljátok ki. When you get into a situation sometime during the day where you're really in a lot of anxiety, Hogy amikor egy olyan helyzetbe kerültök a nap során, amikor igazából mélyen aggódtok valami miatt, try this mantra. csak próbáljátok ki ezt a mantrát. Try going somewhere to the park or something, just sit down and chant and listen to this mantra. And you'll find, inevitably, every time your mind will become more peaceful, more. Akkor csak menjetek el egy parkba, vagy valahova, egy csendes helyre, énekeljetek ezt a mantrát, és fogjátok tapasztalni, hogy megnyugszik az elme. Free from anxiety. És megszabadul az aggodalomtól. The first step towards a spiritual existence. Első lépés a lelki létezés felé. Hare Krishna. Thank you very much Nagyon szépen köszönöm for your lovely ears. azt, hogy ilyen kedvesen akkor adtátok a fületeket, így hallgatotok engem. Any questions, comments? Valakinek kérdése, vagy hozzáfűzése? I know I talked a lot. Tudom, hogy sokat beszéltem. Forgive me for that. Kérlek, bocsássatok meg emiatt. But it was really nice to be with all of you. Nekem nagyon kellemes volt, hogy veletek lehettem. And I pray to Krishna És imádkozom Krishnához, that I will see you again. hogy ismét foglak veleteket látni, At jövő least some of you. pénteken. Legalább valamennyiütöket. I'll be here for 2 weeks. Itt leszek 2 hétig. So, Hare Krishna. And we have the best part of our program now. És akkor a program legjobb része következik. Refreshments. Egy kis édesség. Second nicest part of our process. Ez a folyamatunk második legörömtelibb része. This is called the kitchen revival. Így is hívják, hogy konyhaban. The food that we give you is cooked with love for Krishna, offered with love to Krishna, and therefore it becomes like the mantra spiritual. Ez az étel, amit most nektek adunk, ez szeretettel lett elkészítve, és szeretettel lett felajánlva, és ez teljesen lelki étel, ugyanúgy, mint a Maha mantra. And if you learn the art of preparing food at home with love, that means don't taste it first, it's for Krishna. És hogyha megtanuljátok annak a művészetét, hogy hogyan lehet egy ilyenfajta szeretettel, vagy ilyenfajta módszerrel ételt elkészíteni, azt jelenti, hogy nem szabad megkóstolni, mert hogy Krishnának van. And then offer it to Krishna És felajánljátok Krishnának with love. szeretettel.
then taste. akkor utána más íze van. Yeah. And you'll become delightfully surprised what happens. És nagyon meg fogtok látni, hogy mi fog történni. Please, please, go ahead. Hare Krishna. Csak annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy azért nem kérdezek, mert kaptam választ. It's fine. She said the only reason why she's not asking questions because she got some answers. Well, once you become Krishna conscious, Hogyha Krishna tudatossá válsz, there's only one more thing to do, akkor már csak egy dolog van, and that's to share it. hogy meg kell osztani másokkal. So what you just told me, Amit mondtál nekem, believe me, please, kérlek higgyél nekem. gives me more pleasure than you, maybe. Akkor lehet, hogy ez számomra nagyon boldogság, mint neked. Thank you. Köszönöm. Hare Krishna. Krishna consciousness is very profound. A Krishna tudat nagyon kifinomult, tökéletes. It's an ocean. Ez egy óceán. Ocean of knowledge, A tudásnak az óceánja, ocean of pleasure. a boldogságnak az óceánja. Thanks for your presence. Köszönöm, hogy itt voltam. You know, there's a relationship between the tongue of the speaker and the ear of the audience. Tudjátok, van egy kapcsolat a beszélőnek a nyelve és a hallgatóságnak a füle között. Always. Mindig. But especially, see you next time, I hope, or sometime again, I hope. Or especially in this topic, because this topic is not so easy to speak about just anywhere to anyone. És kifejezetten ennek a témának a kapcsának van nagyon fontos, hogy ott legyen ez a kapcsolat, mert ez nem egy olyan könnyű téma, amiről mondjuk az ember tud beszélni bárhol vagy bárkinek. We live in an age of skepticism. A kételkedésnek a korában élünk. So to find sincere souls, sincere seekers for spiritual life is getting rarer and rarer as time goes by. Tehát az, hogy őszinte lelkeket találjunk, akik valóban akarnak foglalkozni az önmegvalósítással, az, hogy halad előre az idő, akkor egyre ritkábban lehet találni ilyen személyek. But the time's coming. De jön az Time's idő. coming. De jön az idő. You know? The Industrial Revolution brought with it greed Az ipari forradalom magával hozta a mohóságot, for money, a pénz iránt. and gradually money became everything. És fokozatosan a pénz mindenné vált, vagy az embereknek mindene a pénz lett. And there's a cycle. És van egy ciklus, It keeps going secular. ami folyamatosan ismétli önmagát. In Vedic terms, the cycle is like this: Dharma, Artha, Kama, and Moksha. Védikus kifejezésekkel ezzel a 4 fogalommal írható le ez a körforgás. Dharma, Artha, Kama és Moksha. And Dharma means religion. Dharma az vallást jelent. Artha means economic development. Az Artha azt jelenti, hogy gazdasági fejlődés. Kama means sense gratification. Kama azt jelenti, hogy érzéki élvezet, érzéki elégítés. And Moksha means liberation. Moksha pedig felszabadulást jelent. You know, human society goes through this cycle. Az emberi társadalom ezen a cikluson keresztül megy folyamatosan. Civilization becomes quite dutiful and religious and pure and like that. And then with that sacrifice, they get economic development. Társadalmak akkor nagyon vallásossá, nagyon komolyá változnak, és ezáltal a lemondás vagy vezeklés által akkor gazdasági fejlődést érnek el. And with that economic development comes opportunities for sense pleasure more and more. És ezzel a gazdasági fejlődéssel pedig nagyobb lehetőség adatik az élvezetekre, az érzéki élvezetre. But because sense pleasure cannot satisfy the soul,
de mivel az érzéki élvezet nem tudja a lelket elégedetté tenni, there's a growing dissatisfaction that comes collectively. akkor közösségi szinten van egy elégedetlenség, ami egyre inkább növekszik. And at some point in that cycle, people begin to look for liberation. És egy ponton ezen belül akkor az emberek elkezdik keresni a felszabadulást. They begin to look for relief from the anxiety that is caused by unbridled sense gratification. És menedéket keresnek, vagy megkönnyebbülést keresnek a korlátlan vagy a korlátok nélküli érzékkielégítéstől menekülve. And that time is coming again. És ez az idő megint elérkezik majd. You know, there was the Vedic culture, then there was the Greek and the Roman Empire, Byzantine. You had an empire here also, that big building just next door. Voltak ugye különböző birodalmak, akkor a bizánci kultúra, akkor mindenfajta, még itt Magyarországon is Then volt. the British. Akkor voltak a britek, Now the Americans. az amerikaiak, Just keep taking turns. kicsit így egymást látogatják ebben. Before that it was the Spanish. Előtte pedig a spanyolok voltak. And in each case they get out of control. És minden esetben akkor elveszítik az irányítást. The desire to control, Mert ott van az irányításra való vágy, to own, hogy birtokoljanak, to influence, hogy befolyással legyenek. become stronger and stronger. Ez egyre inkább megerősödik. And then eventually people get tired. És végül az emberek belefáradnak. Tired of rushing after something that is unattainable. Belefáradnak abba, hogy valami olyan után fussanak, ami elérhetetlen. We have a question. So why wants the people's material boldogság? Happiness. The material happiness. Why? Why they're looking for it or why they don't get it? Miért keresik, vagy miért nem kapják meg? No, I know what, get it, but why searching? Why are people searching for Because our nature is to be happy. Mert ez a természetünk, hogy boldogok legyünk. We're spiritual beings. Mert lelki lények vagyunk. We're not the body. Nem ez a test vagyunk. We're not the mind. Nem az elme vagyunk. Everyone, in any culture of the world, in any language, we say the same thing. This is my body. Minden kultúrában, a világ minden egyes országában azt mondjuk, hogy ez az én testem. This is my mind. Ez az én elmém. This is my intelligence. Ez az intelligenciám. Thank you. Köszönöm szépen. This is my cup. Ez az én poharam. So that means the cup by. Thank you for coming. Köszönöm, hogy eljöttél. Thank you. Nice to meet you too. Hope we see you Örülök, again. hogy találkoztunk. Remélem, hogy megint fogunk. Filtered. Now it's filtered. Megszívődik a közösség. My cup. Az én poharam. The cup is here, Itt van a pohár. and I am here. Én pedig itt vagyok. I am different than the cup. Más vagyok, mint az a pohár. Therefore, it can be my cup. Ezért nem lehet, hogy lehet az enyém, ezért lehet az enyém. So when I say, thank you, Köszönöm. when I say my body, Amikor azt mondom, hogy az én testem, my mind az én elmém, is disturbed, akkor meg vagyunk zavarodva. or anyway, whatever. You get the idea. Azt hiszem, megkaptad a lényeget. So who am I? Ki vagyok én? What am I? Mi vagyok én? What is my purpose? Mi az én célom? That's why. Ezért. Thank you. That's why we're looking for happiness. Ezért keressük a boldogságot. Because underneath the earth and the water and the fire and the ether and the mind and the intelligence and the false ego, underneath that is the soul, consciousness. Mert az éter, a levegő, a föld, a tűz, a víz, az elme, az intelligencia és a hamis ego alatt, akkor ott van a lélek, a tudat. The
soul is actually a spiritual atom. A lélek igazából egy lelki atom. A spiritual atomic particle. Egy lelki atomikus részecske. That emanates consciousness. Ami sugározza a tudatot. Just as an atomic particle emanates radiation. Ugyanúgy, ahogy egy atomi részecske sugároz, kibocsát valamilyen sugárzást. And it's that consciousness that spreads throughout the body. És ez a tudat, ami beragyogja, vagy kiterjed az egész testben. That activates the material senses and the material mind. Ami aktiválja az anyagi testet és az anyagi érzékeket. And gives us experience. És tapasztalattal lát el bennünk. When we dream at night, amikor álmodunk éjszaka, we are experiencing the subtle body. Akkor a finom testet, finom fizikai testet tapasztaljuk. We may fly through the sky. Lehet, hogy repülünk az égen. Do so many crazy things. Hogy annyi őrült dolgot csinálunk. When we wake up and we're in the bed, then we do what we do. És amikor pedig fölébredünk és ott vagyunk az ágyban, akkor csináljuk, We amit teszünk. experience life in the gross body. Akkor tapasztaljuk az életet a durva fizikai testben. So we're neither. That's proof. That's evidence. Ez a bizonyíték. When I'm dreaming at night, I'm feeling exhilarated. I'm even sometimes seeing things, experiencing things. Ugye, amikor álmodok éjszaka, akkor látok bizonyos dolgokat, lehet, hogy meg is tapasztalom őket. And when I'm back in this body, I'm experiencing things, and feeling things, and tasting things. És amikor visszakerülök ebbe a testembe, akkor is tapasztalok, érzek, ízlelek Just as dolgokat. that identity in the dream was temporary, so is the identity in this body temporary. Ugyanúgy, hogy az azonosságunk az álomban átmeneti volt, ugyanúgy ez a fajta azonosságunk, ez is átmeneti. It just lasts a little longer. Ez csak egy kicsit hosszabb ideig tart, ennyi az egész. And there we're thinking, therefore, this is real and that is not real. És ezért gondoljuk azt, hogy ez valóságos, az pedig valótlan. The truth is that neither is real. Az igazság az, hogy egyik sem valóságos. But we are real. De mi pedig, mi vagyunk a valóságosak. If we were to take a group picture, Úgyhogy csinálnánk egy csoportképet, and the picture in each of us when we were 2 months old, és hogyha a képen mindannyiunk mondjuk 2 hónapos lenne, hogy visszamegyünk az időbe, you know, sometimes they take a group picture, you know, néha csinálnak ilyen csoportképeket, family or special gathering. Oh, you take a picture, okay, and they all gather around. Everybody's going, hey, you know, right? ugye akkor vannak különleges alkalmak, és akkor mindig vannak ilyen csoportképek, ugye családi. So if we were to take a group picture of this group, and in the picture, each one of us were 2 months old. És hogyha csinálnak egy csoportképet, és azon a csoportképen mindannyian 2 hónaposak lennénk, Would we be able to even recognize each other? akkor képesek lennénk felismerni egymást? I think not. Én azt gondolom, hogy nem. Nem lenne, aki tudna. There might be someone who we would. Maybe there'll be an exception. Lehet, hogy lenne kivétel. But that's not the rule in general. De ez nem az általános szabály. We look so much different than we did when we were 2 months old. Mert hogy annyira különbözően nézünk ki ahhoz képest, ahogy 2 évesen néztünk ki. I mean, even if you see a group of babies 2 months old and you're there, you have to look closely to see which one's you. You speak someone else. Hogyha egy csoportképet látsz egy kisbabákról, akkor, és ha rajta vagy a képen, akkor úgy nézned kell, hogy akkor te hol vagy. Anyway, it's an example. The point I'm making Ez is csak egy példa, de a lényeg, amit ki akarok ebből hozni, that the body's changing. hogy a test az változik. The body is obviously changing. A test az nyilvánvalóan változik. But we were trained in school and, you know, by materialistic education. We're trained to think, yes, it's the same body, it's just growing. De materialista oktatás akkor belénk nevelte, hogy ez ugyanaz a test, csak növekszik. But that's not true. De ez nem igaz. The body's changing. Mert hogy a test az változik. The scientists say every 7 years or so, all the cells in the body change. A tudósok mondják, hogy a test minden sejtje 7 évente lecserélődik. And even the shape that's somewhere in the subtle recesses of the brain that stays the same is changing matter, like the fountain. The fountain keeps the same shape, but the water is
changing. És vannak olyan dolgok, amik meg így a formájukban változnak, mondjuk van egy szökőkút, és akkor abból így folyik a víz, és akkor annak változik az alakja. So all the matter is changing. Szóval minden anyag változik, But we're staying the same. de mi ugyanazok maradunk. We remember Mi emlékszünk. being, well, 2 months? You remember? Emlékszel arra, amikor 2 hónapos voltál? No. Anybody? 2 Valaki? months? Emlékszik arra, amikor 2 hónapos volt? No. 3 months? 3 hónapos? 1 year? 1 éves? Talán. Maybe. Something. Maybe. That's good. Az jó? 2 years. 2 éves? Something. 3 years. Valami 3 éves? I think maybe 4 or 5 we begin to really start to remember things. Ugye 4-5 évesen kezdünk el úgy igazából emlékezni dolgokra. But the fact is that we can remember, you know. De a tény az, hogy tudunk emlékezni. Our body has changed, A testünk teljesen megváltozott, but we can remember de mi képesek vagyunk being the emlékezni. same person. Úgy, hogy ugyanazok a személyek vagyunk. You know, my mother didn't give me a different name when my body changed. Ugye az anyukám nem adott nekem egy másik nevet, amikor megváltozott a testem. So this is all evidence. Ez mind bizonyíték. This isn't religion, this is science, this is spiritual science. Ez nem vallás, ez spirituális vagy lelki tudomány. It's based on fact, it's not based on belief. Ez tényeken nyugszik és nem hitrendszeren. You may believe something, Lehet, hogy hiszel and valamiben, it may be true or not true. és lehet, hogy igaz, de lehet, hogy nem igaz. But something that's true, you Jó, may meg- believe it or not. De, I'm sorry. You may believe something to be true. Lehet, hogy igaznak gondolsz, vagy hiszel valamit, Belief may be true or not. és az a hit, az lehet, hogy igaz, lehet, hogy nem. But the truth De az igazság, may be believed or not. az lehet, hogy hisszük, lehet, hogy nem hisszük. But it's still true. De még attól még mindig igaz. So this is not sectarian religion we're talking, because that, you may have faith in a certain religion, but then you can change that faith and change and, go and say and think you're another religion. Ez nem egy szektariánus hit vagy vallás, mert azon belül, mondjuk az ember hisz valamiben, de akkor azon tud változtatni, és akkor egy más dologba fog utána hinni. But that's not what we're talking. De mi nem erről beszélünk. We're talking about the soul. Mi a lélekről beszélünk. You know, whether you're Christian or Hindu or Jewish or Christian or Buddha, whatever, you born the same, you feel the same. When you get a fever is the same. Not just because you're a Jew or a Christian or a Buddhist or a Muslim, when you get a fever it feels different. Ugye bárki legyen, akár keresztény, buddhista, hindu, zsidó, vagy bármilyen vallású, teljesen mindegy, mondjuk valaki lázas lesz, akkor annak van egyfajta hatása vagy érzése, és ez független attól, hogy valaki most milyen valláshoz Not that tartozik. when you put the food in the mouth something else happens. If you happen to be something different. No, same thing happens. És ugye nem az van, hogy akkor, amikor az ételt beleteszi valaki a szájába, akkor egy más dolog fog vele történni, azért mert máshol született, hanem ugyanaz a dolog történik vele. In Sanskrit language that is called upadi. Ezt szanszkritul úgy hívják, hogy upádi. Means designation. Ez azt jelenti, hogy megkülönböztetés. Material designation. Anyagi megkülönböztetés. I'm identifying with the body. A testtel azonosítom magam. Because I happen to be born in Hungary, I'm thinking I'm Hungarian. Azért, mert éppen Magyarországon születtem, meg azt gondolom magamról, hogy Because magyar I happen vagyok. to be born in America, I think I'm American. Mert Amerikában születtem, akkor azt gondolom magamról, hogy amerikai vagyok. Etc. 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 És a többi, és a többi. I'm born into a Hindu family, I think I'm Hindu. Ha hindu családba születtem, akkor hindunak gondolom magam. But we're none of those things. De ezek közül egyik sem vagyunk. We're spiritual soul. Mi lelkek vagyunk. Same. Ugyanolyanok. That spiritual soul is a part and parcel of the supreme spiritual soul. És ez a parányi lélek, ez a legfelsőbb léleknek a parányi szerves része. And whether we're, you know, Hungarian or American or black or white or this religion or that religion, we all have to serve. És függetlenül attól, hogy magyarok vagyunk, amerikaiak, feketék, fehérek, ilyen-olyan vallásúak, akkor mindannyiunknak kell szolgálni. Bob Dylan, he wrote a fantastic song not that many years ago. Bob Dylan nem túl sok évvel ezelőtt akkor írt egy csodálatos dalt erről. In the lyrics of the song,
at the end, you know, the refrain was, you gotta serve somebody. És a refrénje ennek a dalnak az volt, hogy valakit szolgálnod kell. Maybe Christian, maybe Jew, maybe Hindu, but you gotta serve somebody. Lehet, hogy keresztény, vagy lehet, hogy zsidó, lehet, hogy hindu, de még mindig valakit szolgálnod kell. You may be rich, you may be poor, Lehet, hogy gazdag vagy, lehet, hogy szegény, but you gotta serve somebody. de valakit mégis szolgálnod kell. That's who we are. Ezek vagyunk mi. That's our nature. Ez a mi természetünk. That's the quality that cannot be taken away. Ez az a minőség, amit nem lehet elvenni. No matter what you think you are, Függetlenül attól, hogy minek képzeled, vagy gondolod magad. you have to serve somebody. Valakit szolgálnod kell. So if you have to serve somebody, you might as well serve Krishna. És hogyha valakit mindenképpen szolgálnod kell, akkor miért ne szolgáld Krishna? Because if you serve Krishna, then you get everything. Mert hogyha szolgálod Krishnát, akkor mindent meg fogsz kapni. Then you get the relationship with the Supreme Person. És a legfelsőbb személlyel meg lesz a kapcsolatod. Eternal relationship. Egy örök kapcsolat. Unlimited relationship. Egy végtelen kapcsolat. Unlimited pleasure. Végtelen boldogság. Unlimited knowledge. Végtelen tudás. Hare Krishna. Okay, thank you so much. You're so lovely. So lovely. Nagyon szépen köszönöm, annyira All of you. kedvesek vagytok mindannyian. All of you. Mindannyian So lovely. Thanks for the teaching. I pray to Krishna that I get to meet you again. Imádkozom, hogy megint találkozhassak veletek. Thank you so much. Bye. Thank you. Thank you. Then Thank you.